Sziasztok! Újraindult a Minecraft Home Forum. Akik nagyon régóta követnek már, tehát a legnagyobb csabusaiánok, mindegy, tehát a legrégebbi támadók tudják, miről beszélek, akik pedig nem, ez egy Minecraftos fórum, itt lehet kérdezni, válaszolni, megosztani pályát, alkotást, videót, bármi, ami Minecraft. A leírásban ott van a link. Gyertek, használjátok egészséggel, az első 4 millió ember ingyen regisztrálhat. Sziasztok! Rendszeresen kapom a kérdéseket, hogy hogyan lehet resource packet készíteni. Én erre általában azt szoktam válaszolni, hogy tervben van egy tutoriál. Nos, hát erőt vettem magamot, és elkészítem ezt a tutoriált, illetve a sorozatot tudja, hogy több részes lesz, tehát és el lehet magyarázni egy videóban, de hát az nagyon hosszú videó lesz. Ahogy így összeírogattam magamnak, szerintem ez legalább 4 videó lesz, de ezen felül is fogok majd mutatni ilyen ötleteket. Mit tudom én például, hogyan lehet láthatatlan, hallhatatlan nyomólapot csinálni, meg ilyesmi, tehát ilyen hasznosságok. De így első körben szeretnék egy tutoriált, amin végigmegyek rajta, hogy úgy egyébként hogy kell ezt elképzelni. Aztán meg majd ötleteket. Ebben a részben a könyvtár struktúrára fogok rámenni, azt fogom megmutatni, és igen, ennyit terveztem. Na, remek kiinduló pont az alap, a default resource packet beszerezni. Találtok a neten videót, hogyan lehet letölteni, lehet, hogy linket is találtok, ahonnan konkrétan le lehet szedni. Ha jól emlékszem, akkor a minecraft.jar-ból kellett ezt így kiszedni, például Izarccal, vagy Winrarral is talán ki lehet szedni, nem tudom, a leírásban ott lesznek a linkek olyan videókról, amikben ezt megmutogatják. Igen, a másik segítség pedig a Minecraft Wiki oldalon mutatom, ez a minecraftgamepedia.com/resource pack, szintén a leírásban ott lesz a link. Ha egy kicsit lejjebb tekertek az oldalon, hát egyébként ez a resource packről szól, tehát ezt így érdemes elolvasni, aki tud egy kicsit angolul. Kicsit lejjebb tekertek, akkor van itt egy ilyen, hogy folder structure, ez a könyvtár struktúra. Itt van egy lista, csak így most be van csukva, a show-ra kell kattintani, és akkor így szépen így kilistázza. Rengeteg fájl. Itt vannak benne JSON-ök, amik leírják, hogy milyen alakja legyen tulajdonképpen a blokknak. Kicsit beletekerek. Még egy kicsit. Itt már PNG-k vannak, ugye ez már textúra lesz. Még lejjebb, meg valahol lesznek majd OGG fájlok, amik ugye a hangot adják. Mindegy, valahol benne van az is. Szóval ezt is lehet böngészni, csak ez nem olyan egyszerű, mert így elég sok. De most így végigpörgetem én is. Nekem megvan természetesen default, innen szoktam puskázni, sőt, ha valamint csak egy kis apró módosítás kell, hát akkor nyilván innen szedem ki. Na, tehát ez most így ki van csomagolva. Kell egy assets mappa, egy pack.mc metafile és egy pack.png. Ez a pack.png, mutatom, ez az ikon lesz itt. Ez alapvetően 128x128-as kép, de lehet, hogy lehet nagyobb is. Nem tudom most így hirtelen fejből, sőt, szerintem ez kicsit nagyobb felbontású a részegmanuátkás ikon, nem lényeg. Tehát egy négyzet alakú kép alapvetően, de szerintem az oldalon az is le van írva részletes, hogy mekkora méretű lehet. Nekem most itt egy zöld macska van berakva, csak úgy, hogy legyen itt valami. Igen, ez a pack.mc meta, ez meta információk a resource packről. Ezt lehet szerkeszteni jegyzettömbben, meg valószínűleg bármilyen szövegszerkesztőben. Nekem most például fönn van rakva a Notepad++, ugye azzal megmutatom. Én ennyit szoktam beleírni, hogy pack format, meg description, vagy én csináltam. Azt hiszem ez a pack format, ez kötelező, és ezen kívül a többi az nem kötelező mező. Az biztos, hogy ez a fájl kötelező, tehát hogyha ezt kiadjátok, akkor ugye nem fogjátok tudni, nem fog itt megjelenni ebben a listában. Itt ezen az oldalon, a resource packes oldalon egyébként írnak róla. Hú, de jó, hogy ilyen lassú. Itt ez a content series, igen, ez a pack.mc meta a mezőit írja le, hogy miket lehet még beleírni.
Én ennyire szoktam használni, szóval nem kell mindent kitölteni benne. És van az assets mappa, ebben lesznek benne a hangok, a képek, tehát az anyag. Az assetsen belül van egy Minecraft mappa. Azon belül pedig vannak block state, font, stb. Ha resource packet csináltok, nem kell az összes fájlt megcsinálni, meg nem kell az egész defaultot belerakni, hogyha csak egy-egy blokkot másoltok, akkor elég csak azt a fájlt. Tehát például, mit tudom én, most így bemegyek a textúrákba, blokkokba, és akkor mondjuk a kaktusznak az oldalát szeretnétek megváltoztatni, akkor nem kell az összes többi blokkot belemásolni, hanem akkor elég csak így kialakítani a könyvtár struktúrát, hogy assets, Minecraft, textures, blocks, és azon belül ez az egy fájl lesz. És akkor az összes többi blokk pedig ugye behelyettesít a játék a default-tal. Na, tehát vissza Minecraft mappa, az assetsen belül, a block state, ebbe JSON fájlok vannak, ezeket szintén szövegszerkesztővel lehet szerkeszteni, nekem jegyzettem van most hozzá társítva, ez a tulajdonképpen a blokknak, hogy milyen modelleket töltsön be. Most keresek egy olyat, ami jól tudom ezt szemléltetni. Például, ha itt most megkeresek én egy dispensert, vagy droppert, az is tökéletesen jó. Ha itt megnézitek, akkor van dropper modell, meg dropper vertikál, tehát kétféle modell tartozik a dropperhez. Ez a vertikál ugye a fölfelé, meg lefelé nézés. Például itt a facing down, ha lefelé néz, akkor az X-tengely mentén 180-nal forgassa el, ha up, akkor pedig úgy, ahogy van. Tehát ez így alapvetően így fölfelé néz, úgy van megcsinálva a dropper vertikál. Ha úgy rakod le a blokkot, hogy lefelé nézzen, facing down, akkor ezt a blokkot, vagy ezt a modellt az X-tengely mentén 180-nal forgassa el, hogy lefelé nézzen. És akkor ugye van az, amikor oldalra néz, észak, dél, kelet, nyugat. Itt ugye alapból észak felé néz, és ha dél felé akarom, akkor az Y mentén 180 fokkal kell, nyugat felé pedig 270-nel. Tehát így van megadva, ezt így kell értelmezni, és ilyesmiket láttok. Most nem fog végigmenni az összes fájlon. Tehát itt azokat írja le, hogy a blokk különböző állásaiban melyik modellt hogyan töltse be. Ez ott a block states. Aztán font mappa, betűtípus, ezt még sosem szerkesztettem. Hirtelen nem is tudom, mivel lehet szerkeszteni ezt a bin fájlt. Jó, hogy belekezdtem ebbe a tutoriálba. Aztán a lang, itt ha szövegek lennének felsorolva, most ebbe csak az angol van benne, egyébként tudjátok, rengeteg nyelvre le van fordítva a Minecraft. Ezt a lang fájlt szintén lehet szövegszerkesztővel szerkeszteni, én most Notepad plusz-plusszal betöltöm. Itt írjátok, language az English, igen, a language régió US, language code az NUS, ezek csak információk, ezek is megjelennek a pályán végül is a beállításokban, de az érdekesebb rész az alatta van. GUI Dan az Dan legyen, a Dan gombnak a felirata angolban a Dan legyen. Mondjuk ez látványosabb lenne, hogyha magyar lenne, de ha leszeretném fordítani ezt a Dant magyarra, akkor ezt kéne átírnom, hogy Dan helyett a Dan gombon legyen az, hogy mondjuk oké, és így tovább, most így beletekerek, talán jobban lehet majd érteni, szeretnék ilyen tárgyakat mondjuk. Mondjuk itt van, tile melon name, tehát a dinnyének a neve, az nem melon legyen, hanem ho-ho-ho-ho, nem tudom milyen nyelven. Ezt most nem mentem el. Tehát így lehet még hozzáadni nyelveket. Vagy lefordítani más nyelvre. Tehát ez a lang mappa. Modells, ugye itt vannak benne a modellek, vannak a tárgyaknak is, meg a blokkoknak is, blokk mappa. Itt vannak benne azok a modellek, amikkel az előbb példál osztam. Például menjünk a dropperre, az szerintem jó is lesz. Ha tudnám az ABCD, drop, ott egy pillanatra láttam. Ugye igen, kettő van, a dropper és a dropper vertikál. Ennyi sima dropper, ez ugye oldalra nézett. Igen, ennek van parentje is. Olyan kéne, ahol szépen le van írva minden oldal, de nem biztos, hogy találok olyat. Jó. Itt van egy cube. Megadva egy kocka. Elements, azaz, hogy
Az, hogy milyen elemekből álljon, itt egyelőre csak kockákat lehet megadni, de hallottam olyan terveket, hogy majd lehet gömböt, meg mindenféle alakot megadni, egyelőre csak kocka. A kockát úgy adom meg két pontjával, az egyik az a from, ez a 0000, a másik pedig a to, a végpont, ez a 16-16-16, tehát ez az a blokk, ami úgy teljesen kitölti a blokkot, ami így van megadva. És akkor az oldalai azok így meg vannak adva, hogy alul, felül és a különböző égtájakon mi legyen a textúra. Most ide be lehetne írni azt is, hogy blocks per, stb. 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 Itt azért vannak ilyen hashmarkos jelek, mert ha mondjuk egy, nem tudom, egy kőről van szó, tehát kőblokkról, akkor ott abban meg lesz adva, hogy a szülője ez a cube legyen. Pontosabban nem ez, de most a példa kedvéért így magyarázom, tehát annak meg lesz adva, hogy a szülője ez a cube legyen. Miért? Azért, hogy ne kelljen ott is leírni újra ezt, hogy from meg to, hanem ott csak meg lesz adva, hogy ezt a JSON-t használja tulajdonképpen, tehát hogy így nézzen ki, és abban lesz megadva, hogy a különböző irányok azok milyen textúrák legyenek. Most azon gondolkodom, hogy melyik blokk az, aminek különböző oldalai vannak, és akkor az tuti jó lesz. Minden oldala más. Nem nagyon tudok most hirtelen olyat. Azzal lehetne jól érzékeltetni. Egy ilyen dioritnak is. Hát igen. Így a dioritnak a cube all van megadva, mert minden oldala ugyanolyan. Cube all. A cube-ból az arról szól, hogy amit megadtam ezzel a hashmark all taggel, az ott legyen mindenhol. A particle, a down, az up, stb. És ezt ugye a cube, ugye ennek a szülője pedig a cube, ezeket átveszi. És akkor a dioritba pedig le van írva, hogy az all az a stone diorit legyen. A szülője az a cube all, tehát idézőjelben elmegyünk a cube all-ba. Ő itt megkapja az all-nak, ezt az all változónak vagy tagnek ezt az értékot, hogy stone diorit, és ezek a változók fölveszik, lehet, hogy nem ez a legjobb elnevezés, hogy átváltozó, és aztán a cube pedig ugye ezeket felhasználja. Jó, majd a megfelelő helyen ezt még részletesebben, de valahogy így kell elképzelni. Igen, nyilván nem ezzel fogjátok elkezdeni. Jó, az itemnek pedig szintén így szépen le van írva. Nem megyek bele, majd ott belemegyek. Tehát ez volt a Models mappa. Van egy ilyen, hogy shaders. Ezek ugye, itt két mappa van, hogy post, meg program. A shadereket, azt hiszem a super secret settings, azt hiszem valami ilyesmivel lehet előhozni, meg talán más, hogy is. Őszintén szóval nem nagyon szerkesztettem ezt. Blur. Aha, lehet, hogy egyéb effektek is itt vannak. Ja, szóval a Minecraftban lévő effekteket, shadereket lehet egy kicsit állítgatni. Én nem nagyon nyúltam bele őszintén szóval, de most így belenézek. Outline. Aha, ilyen szép kódok. Jó, lehet, hogy egyszer én ezeket is fogom szerkeszteni, egyelőre még nem volt rá szükségem. Oké, Sounds mappa. A Minecraftban lévő hangok. Itt különböző. Itt is sokféle mappa van, nem megyek egyesével végig az összesen. Azért úgy lehet érezni az elrendezésből, tehát itt a Damage-be például különböző sebződéseknek a hangjai, vagy a Fireworks-ben a tűzijátéknak a hangjai. A random, ami érdekes elnevezés, mert hát ott mindenféle van, például amikor a íj betalál, ez a bowhit, a robbanásnak a hangjai. Lehet újat is hozzáadni, majd erről is lesz videó. Igen. Azt majd ott. Tehát van sound. Aztán van ilyen, hogy text. Ez a Minecraftban megjelenő szövegek, például a credits-et itt át lehet írni, ugye, ami akkor jelenik meg, hogyha legyőzzük a sárkányt. Mi ez a másik szöveg? Nem, ez jelenik meg, ha legyőzzük a sárkányt. Jó? És van ez a splashes, ami ott a menüben jelenik meg a cím mellett. Mindig ugye valami random. Ebből a listából lehet sajátot csinálni. Jó, aztán van a textures mappa, valószínűleg ezt fogjátok a leggyakrabban használni. Itt vannak konkrétan a textúrák. A blokkoknak a textúrája a blocksban. Itt lehet látni.
Nem tudom, mennyire fogjátok látni. Elég kicsik. Például itt a crafting table, a craft asztal teteje. Jó, tehát a blokkok. Van ilyen, hogy color map. Na, ugye attól függ, hogy milyen biomba vagytok, vagy biomba, vagy mit tudom én, mivel, környezetben, attól függően színezi a füvet, meg bizonyos növényeket is. Itt ezt át lehet ugye szerkeszteni. Az effektben... Egy darab ilyen effekt van. Jó, ez nem tudom most így hirtelen mi, valaminek az effektje. Fura, hogy itt van. Jó, az entity-ben lehet az entitásoknak lecserélni a textúráit, például itt van Alex. Így néz ki, de itt vannak a mobok, szerintem egyértelmű felesleges végig lovagolni ezen is, hogy a nyúlnak. A rabbitben vannak. És át lehet rajzolni például ezt is. De csinálhattuk akár zöld macskát is. Jó, tehát ez volt az entity. Environment... Itt is szerintem elég egyértelmű, tehát például itt a nap, meg a hó, mondjuk ebből sokat látni. Aztán font. Ezt sem nagyon szerkesztettem, tehát most jó, ez megint belejöttem egy olyanba, ami igazából most így hirtelen nem tudnám elmagyarázni, hogy mi ez. A GUI még nagyon érdekes. Itt vannak a GUI-nak, hát a mi másnak, ugye? A textúrái, például itt van a bookban a könyvnek, azt is le lehet cserélni, de például azt hiszem a title, nem a title-be, a containerbe vannak, például a baconnek a textúrái, a craft asztalnak, azt is le lehet cserélni, tényleg bármit, nem megyek, itt sem megyek végig mindenen, hanem leszeditek az alapot, akkor itt lehet böngészni. Itt van a háttérnek a textúra, ugye ezt ismétli. Jó, ez volt a GUI. Itemsben ugye a tárgyaknak, felesleges magyarázni, a mapba, a térképnek, miskben vannak itt, hát vegyesen, például ez a pumpkin blue az, hogyha fölveszük a tököt, akkor mit látunk, satöbbi, unknown packnek így néz ki. Aztán models, a modelsben csak az armornak vannak a textúrái, nem igazán értem miért van ez így külön, meg miért jó, nem lényeg, itt van az armornak a textúrái, ez is szerintem érthető. Igen, a paintingben a festmények vannak így egy fájlba így belerakva. És a particle-ben, igen, erre gondoltam, ezt kerestem egy másik mappában. Itt a... annak valami effekt volt a neve, azt hittem ott lesz. Úgy emlékeztem, de nem, particle-ben vannak. Hát itt a... Cső, ez sokkal jobb lett. Szóval, hát itt a particle effektek vannak. Azt is át lehet szerkeszteni. A lábnyom meg külön van, érdekes. Jó, ez volt a textures, és végig is mentem. Ó, tök jó. Tehát most így végig szaladtam rajta. Ja igen, meg még azt akartam, hogy ezeket a fájlokat bármivel lehet szerkeszteni. Tehát tudom, hogy vannak ilyen research pack szerkesztők, akit ismer jót, azt nyugodtan küldje a linket. Én nem tudok, meg nem is szoktam használni. Egy ilyen PNG fájl tényleg bármilyen rajzprogrammal lehet szerkeszteni. Most nyugodtan meg lehet nyitni. A Painted azt nem javaslom, mert az nem tudja kezelni az átlátszó szint, de egyébként azon kívül sok program ismeri. Tehát érdemes olyat keresni, mert például... Most mit tudom, ott volt a létre a szökettes, abban van átlátszó. Ugye ebben van átlátszó, úgyhogy... Szóval értitek. A JSON fájlokat ugye bármilyen szövegszerkesztő, mutattam Notepad++, de még jegyzettem és meg lehet nyitni. A hangfájlokat OGG-ben kell. Hát ezek meg ugye bármilyen hangszerkesztő, ami tud OGG-be menteni, és ennyi. Na igen, a legfontosabb, hogy hogyan tudjátok használni, hogyha összeállítottátok ezt a könyvtár struktúrát, meg megvan minden szükséges. Mondjuk azt hiszem csak MC meta az, ami ilyen nagyon szükséges. Kijelölitek, jobb gomb, küldés tömörített mappába,
Rábökjek, elég sok fel van benne. Na mindegy, rábögtem, és akkor szépen betömöríti, hát hogyha ennyi fel van benne, akkor az így eltelt egy darabig, de egyébként, hogyha csak pár dolgot raktok bele, akkor ugye pikpak megvan. Csinál egy zipet, és akkor így, érdemes átnevezni, és akkor lehet használni. Be kell másolni ugye a Minecraft Resource Packs mappába, és akkor be lehet tallózni. Ha szeretnétek, hogy kaland pálya mellett legyen, tehát illetve hogy a pályával automatikusan betöltse, akkor át kell nevezni resources-re, resources.zip, és ezt kell belemásolni a pályának a mappájába, és akkor onnantól kezdve automatikusan betölti. Hát akkor én is ez a zöld cica távozunk. Bárcsak egy zöld kis cica lennék, és akkor nem kéne ilyen tutoriálokat csinálnom. A kézikönyvóvjam. Állj! És Dobi Andi következő mondata: mézzel iszom a kakaót. A kézikönyvóvjam.